Ébresztő! Hasadra süt a nap! Máté, mit gondolsz a kókusztekercsről? Na jó, gondolom, hátra meg kéne csinálni. Helyzetjelentés! Eljöttünk tolni a Sunsetbe, turmix szerelmes. Nekem ez életem legjobb napja, beadtam a frontside flipet. Mindenkinek a szellem a plafonon van, hihetetlen élmény. Bazd meg! Milyen volt a skatepark? Mondj egy pár szót. Kurva jó. Így 40 évesen már halál. Nem lehet elmenni. Elmondom, mi történt. Kurva vastag, elvarratlan számmal azt az életemben. 360 fokos kickflip eredményeképp, vagy hát eredménytelenségeképp. Veles, milyen volt a pálya? Baszás. Finom volt. Izgalmas volt. Túl teljesítettem. Túl teljesítettem. First try. Jó, jó. Leszette. Levizsgázott, feldugta, leszette. ...2022.
Március 12. Peti. Máté, kérlek fordítsd ide azt a táblát, légy szíves. Kell mindent videóra venni, bazd, mert nem leszel tőle menő vágod. A barandon! A másik volt a csöcsös Az egyik úgy néz ki, mint aki kerekkezik egész nap, másik meg úgy, aki mint Rubin Dréka konkrétan. Piros rúzsok. Ha még egyszer valaki levállal, sopra is üveget, szét fogom verni a pulton, torkába fogom szúrni a faszomban, torkába szúrnom. Az ember állva teker, és az utas meg ül az ülésen. Ez azt jelenti? Szerintem nem klúdozni fogunk. Itt van Sici, itt van Tomi, meg itt van Völgyek. Oltathatóan. Azok parázott főállám. De nem már. Hát te vágott, erre a szarra felakadt, viszont faszom ló. Elkezdett felém futni, azon megijedtem, ezt kiugrottam a kerítésen. Jó, ez Elden, ez Elden. 2 tonnás tunika! Ez Elden. Ez Elden. Most bevágni neki egyet a Máté, csak végzésből. Wow! Nagy kő alatt lapul a nagy kígyó! Itt teló, itt a tag, nem kell fel, bazd meg. Kelj fel, mert itt van a telefonod a kezembe, bazd meg. How can we look the other way? Sun is out, but the sky is gray. What would happen if I took a chance? It's always hard at first glance. I don't wanna, but I know I gotta do it. The truth is hard to swallow, I think I'll chew it. When we play our roles in
ezt kiszedtük onnan, és kész is. Már csak le kell kenni. Kekes, fityó. Helyzetjelentés, Solt, Turmi szement fosni, többiek meg. Milyen a pálya? Kellemes. Arra figyeljetek, hogy nagyon csúszik, például így.
voltak, hogy nem állsz ott. Még voltál. Már... Hülyék vazer. Egykor nem, azt nem szorod. Közíz. Milyen? Boldog új évet. Csontolt eltörik bazdeg a lompaliba. Ígérted, jó lesz ez az évem? Azt ígérted? Így kezdem az évet, húzzák rá a hátra, a hátra.